Sziasztok, üdvözöllek titeket újra itt a csatornán, köszöntelek titeket nagy szeretettel, a nevem Niki, az újonnan érkezőket is sok szeretettel köszöntöm. Na most a mai alkalommal ezt a sminket, amit láthattok ma rajtam, ezt fogom nektek elkészíteni, együtt fogunk sminkelni, toasty make-up, őszre ez a trend, ez most nagyon menő, mindenhol ezt látom, már létezik ez a smink, csak mindig más neve van, de nekem nagyon tetszik ez a meleg színű árnyalatokat viselő, barna, arany és fényes textúrák, úgyhogy ezt szeretném nektek most kicsit visszahozni ezzel a sminkkel. Újdonságok lesznek benne, limitált kollekciók, drogériás sminktermékek, ezekkel készítettem el ezt a gyönyörűséges sminket, ami nekem nagyon tetszik. Akkor kezdjük el ezt a Toasty Make-up sminket. X-nek fogom használni a Pore Fillerjét, ez egy primer base. Előtte össze kell rázni, mielőtt felviszem az arcomra. Régen is megvolt nekem ez a primer. Nagyon régen használtam, annak idején volt meg ez a primer, viszont én úgy emlékszem rá, hogy szerettem őt, és ez tényleg lesimít, bársonyos lesz tőle a bőröm, és majd meglátjuk, hogy az alapozó, és hogy fog rajta mutatni. Most pedig újra megkaptam ajándékban, nagyon örülök ennek, és sok mindent kaptam egyébként, lesz még itt a márkától, a NYX-től a videóban, és nagyon bársonyos lett tőle a bőröm, tetszik nekem az állaga. A következő az alapozó lesz, a Catrice-nek az HD Liquid Coverage alapozója, amit én már nagyon sokszor megvásároltam, az egyik kedvencem a drogériákból, és ez egy mattító, niacinamidot is tartalmazó, vízálló mattító alapozója, ami a zsíros bőrömnek egy szuper klassz alapozó, és ezt is felrázom, mielőtt használom. Árnyalat a 010-es, egyébként az egy régi új kedvencem lett, amit én a napokban már el is kezdtem használni. Az Iconic Londontól van, de szeretném kipróbálni, mert ezt kaptam ajándékba Bernitől, és még nem teszteltem őt se. Nagyon jó fedésű alapozó. Ó, de jó! Ilyen seprűvel felvinni. Seprű. Ha esetleg az arcomra nem válna be, akkor jó lesz takarításra. És most, őszintén most, 2 napja még semmi problémája nem volt a bőrömnek, viszont egyik pillanatról a másikra, ez nálam így szokott lenni, színe is jó lesz majd nekem, ez a 010-es árnyalat, viszont fogok használni majd bronzosítót, kontúrt, highlightereket, és ezzel mindig összhangba szokott lenni. Wow, fantasztikus ez az ecset, annyira puha, óha, nagyon-nagyon jó vele felvinni az alapozót, hú, de szép, olyan, mintha porcelán bőröm lenne. Oké, hát nyilván az pattanásokat és a kiütéseket én inkább így nevezném, szerintem az ételtől van a hétvégi buli után, hogy mindent is ettem, és ez egyben meg is látszik a bőrömön, de ez varázslatos ez az ecset, tudom ajánlani, ez valami szuper. Iconic Londonnak ez a legnagyobb fejű alapozó ecsete. És lehet, hogy a primer miatt is ennyire szuper, wow! Szerintem biztos, hogy van köze hozzá, alapozó, és a primerrel úgy érzem, hogy ennek is köze van hozzá, hogy ennyire tökéletes, vagyis úgy érzem, hogy eddig tökéletes, és ez az ecset, wow! Én azért még a megszokás kedvéért, a megszokás kedvéért egyébként nem lenne rá szükség, szivacs, hogyha a márkától már olyan sok mindent használok, akkor elővettem az én egyik kedvenc korrektoromat a drogériákból, ez a NYX-nek a Bare White Me szérum korrektora, ami fantasztikus. Imádom ezt a korrektort, a NYX-nek a Bare White Me szérum korrektorát, amit én már rengetegszer használtam, nagyon sokáig elég, és az árnyalat belőle, ami nekem megvan, light, legvilágosabb árnyalat szerintem. Az ecset, amit használok, a Zoévának, ez a Ferde korrektor ecsete, szerintem 146-os bizony, és ez nekem tökéletes, a korrektort is a szemem alá felvinni, eldolgozni, és a bázist, a szemhéjbázis. Lehet, hogy egy kicsit sok lett, de majd a szivacsal is el fogok dolgozni. Utána pedig a szivacsal szoktam szépen eldolgozni, beledolgozni a bőrömbe. Szuper, nagyon jó ez a korrektor, tényleg nem szabad belőle sokat használni, túlzásba esni, hanem a megfelelő mennyiséggel dolgozva egy gyönyörű, szép, egész nap tartós kedvenc márkámat mutatom nektek. Rengeteg újdonság van náluk, érdemes körülnézni, mert én is találtam egy jó pár dolgot, és mutatom nektek az én nagy kedvencemet, Catrice-nek ezt a púderét,
ami nem más, mint a Soft Blur Matte Setting púdere. Többféle árnyalatban lehet kapni, szerintem mindenki megtalálja a számára megfelelőt, világosabbak is, vagy sötétbőrűek is. 001-es transzparentet, ezt még a nyáron vettem, azt hiszem július végén, amikor a polcokra került. És tesómnak akartam venni, de nem volt, úgyhogy neki ajándékoztam. És a másik, amikor visszajöttünk, én beszereztem magamnak a 020-as light árnyalatban, viszont ez nem jó nekem a szemem fixálására, és ott, ahol szeretném, hogy kicsit világosabb legyen a highlightozni, kicsit sötétebb, az pedig a 020-as, és nekem nagyon tökéletes passzol ezzel az alapozóval, és ebből már rengeteget elhasználtam. Minden nap mindig őt veszem elő, kerestem sokáig, nem lehetett kapni, viszont most ma reggel, még benéztem a Rossmannba ma reggel, és ott volt, és én elhoztam ezt a translucentet, mert imádom. Hogyha véletlenül becsúszott volna egy-két ráncba, akkor ne úgy fixáljam le, hanem szép sima legyen a szemem alatt a bőr, amennyire lehet. Egyébként az egész arcunkat is le lehet vele fixálni, én akkor most csak ezt használom, vagy kipróbáljam a másik szint is. A másik végével pedig kipróbálom ezt a 020-asat, ami egyébként teljesen rendben van. Annyira száraz, hogy én nem bírom ki a végig, nekem most valamit rá kell kenjek, és ezt az ajakolajat találtam itt a NYX-től. Ez egy limitált kollekciós. NYX-nek a Wednesday kollekciójából, ami egy limitált, és most lehet megvásárolni tőlük egy Halloween-i kollekció, ami szerintem nagyon cuki, és ez pedig a Contour palettája, amiben 4 darab szín található, highlighter, 2 darab bronzosító, és igazából nem tudom, hogy ez egy csoki barna szeretne lenni, vagy egy lilás árnyalat, mert nekem így élőben is lilásnak tűnik, viszont az én színeim az ez a 3, ez biztos, hogy nagyon jó lesz nekem. Sonia G ecset, magamnak ezt a kettőt keverni fogom, de húha, úgy látszik, hogy eléggé porzik és pigmentált. Szép, igen. Nem rossz, nem rossz. Jó a színe is, én örülök, hogy ezt a kettőt kevertem. Csak vigyázni kell vele, mert az ecset is nagyon-nagyon felvesz belőle. Bronzosító, kontúrozó, minden van ebben a palettában. Egyébként az utolsó szín, ez nekem eléggé érdekes. Kicsit, mint hogyha lilás lenne, nem csokoládé barna. Inkább kontúrszínek, mint bronzosító, de igazából mind a kettőt összekevertem, és nekem nagyon tetszik ez a végeredmény. És hogyha egy kicsit lecsúszott, akkor tudom korrigálni. Első benyomás, úgyhogy ezt még nekem ki kell tapasztaljam, hogy mivel működik együtt jól, de szerintem eddig abszolút teljesen rendben van a sminkem. Én találtam egy olyan highlightert, ami emlékeztet engem, ami pont nálam van, erre a highlighterre, Fenty Beauty-nak a Diamond Bomb nevű highlighterre, ami igencsak ismert. A Catrice kidobott a piacra nemrégiben, szintén csak Diamond Haze árnyalat vacsolni. Húha! Oh, yes! A másik pedig Fenty Beauty-nak, amit a Sephora-ban tudtok megvenni, és nézzétek meg, ki az, aki kitalálja, hogy melyik. Már én se tudom. Alternatíva lehet. Highlighter. Ez egy highlighter ecset. Csikumudu szerintem igazi ször lehet. Okay. Ez nem azt jelenti, hogy nem szép, meg nem tetszik, hanem ez már nem annyira én vagyok, viszont a szememre ez fantasztikus, és hát ez gyönyörű, gyémántcsillogású, vizes hatású, szinte tényleg majdnem ugyanolyan, mint a Fenty Beauty. Szerintem a highlighter ez nem illik hozzá, viszont én szeretem volna veletek ezt is kipróbálni, és én egyébként egy arany színű, kicsit fényesebb és nem csillámos highlightert vettem volna, viszont az nincs nekem itt újdonságnak. Itt láthatjátok a színeket, szintén csak 4 darab pirosító van benne. Lilásabb, bordósabb, és szerintem ez tökéletes az őszre. Imádom ezeket a különleges színeket benne, ami nem hétköznapi, hanem egy kicsit másabb. Mostanában én csak mattokat használtam, és fényes pirosítókat valahogy kerültem, viszont ez nagyon tetszik nekem. Érdekes színe van, különleges, és remélem, hogy fog passzolni majd a sminkemmel és a barnás árnyalattal. NYX palettája.
Mielőtt elkezdem a szemsminkemet, leszeretném alapozni, és bőven maradt még a korrektorból ezen az ecsetem. Már én egy jó ideje megvásároltam magamnak, és azóta szeretném kipróbálni, tesztelni, de valahogy gyorsan megy az idő. Én már nagyon-nagyon sok jót hallottam, szívesen használja Ildikó is, Ildikó Beauty ezt a palettát, és én az ő hatására vásároltam meg. Gondoltam, hogy nekem is fog majd tetszeni. The Dark Cocoa palettája a Catrice-nek, és wow, hát ez tökéletes ehhez a sminkhez, amit én ma terveztem. Barnás, toasty make-up sminket készíteni, tökéletes hozzá ez a paletta a drogériákból. Hátulján mutatja az a 4-es szín, és ezt fogom belőle először venni. Azért egyszerre nem szabad olyan sokat, mert lehet, hogy foltos is lesz a szememen, másodszorban pedig az egész csak lepereg majd az arcomra. Eléggé jól pigmentált ez a paletta, amit látom. Wow! Veszek egy levegősebb ecsetet, egy nagyfejű, satírozó ecsetet, és ezzel szeretném eldolgozni. Egy kicsit ide a mélyítő vonalamba is. Végigvezetem az egész szemhéjamon, hogy elsatírozzam, hogy már veszített az intenzitásából, és szépen apránként felépítem. Ott is lehet egy pattanás a szemhéjamon, és az nem folt, de lehet, hogy ettől foltosnak tűnhet, de egyébként nagyon-nagyon szép ez a paletta. Ha megfelelően használja az ember, akkor ebből egy baromi jó sminket lehet készíteni, és egy ilyen szemsmink elkészítéséhez hozzáteszem, időre van szükség, és türelem. Mogyoró barna szint, ez a mogyoró barna belőle. Óha! Nézzétek meg, hogy mennyire szépen el tudtam 2-3 mozdulattal itt felül satírozni, mert én azt szeretném, hogyha kívül a szemem külső sarka intenzívebb lenne, és a szín az átjönne. Szeretnék belemenni a csokoládé barnában, az pedig ez a szín lesz itt legalul. Ugyanezt az ecsetet fogom használni, mint az előbb is, csak ide az aljára egy kicsit elmélyíteni a sminkemet, ide a közepéig lentre. Imádom ezt a trendet most, ezeket a színeket, és így az ősszel is. Láthatjátok, hogy a körmöm is csokoládé barna, és a felsőm is, ezt most találtam a H&M, ezt a felsőt. Satírozó ecset, a Zoévának, én nagyon szeretem a márkát, a 231-es világosabb barnát fogom választani. A sötét barnákat is úgy fel tudtam vinni, hogy a szememre került, és nem pedig az arcomra. Nagyon jó. Nagyon jó ez a paletta, hogy miért nem használtam én ezt már korábban. Pedig már régen kinéztem, már régen megvettem. És még csak most jutottam el odáig, hogy én ezt kipróbálom, és wow! És ez nekem egy tökéletes hétköznapi paletta, meg vagyok vele elégedve. Ehhez mind idő kell, és türelem. Ezt szokta nekem mondani, azt mondaná, hogy drágám, hát kinek van erre ideje, ugye? Drágám, ez csak úgy fog felkerülni a szemedre, drágám, hogyha türelmes vagy, és ezt végigjátszod. Azért igen, én sem vagyok varázsló, és ehhez nekem is idő kell. A 7-es szín a palettából ujjammal felviszem, biztos, ami biztos, mert ez baromi pigmentált. Az ecsetről, amit én választottam, pedig ez szerintem le fog peregni. Úgyhogy biztos, ami biztos, csillámos és pigmentált, kicsit sötétebb az árnyalat. Igaz, hogy ez nem csillámos, de inkább ezt veszem a palettából a belső szemhéjukba, mert a másikat kicsit sötétnek érzem, túl peachy. És ezt fogom ide belülre. Mint hogyha a csillámosok nem lennének eléggé intenzívek a szememen, ezért most megpróbálok megint másik árnyalatot is, kipróbálom. Keverem a kettőt. Jó. Igen, ez szerintem világosabb. Hanem ide a vízvonal alá egy pici vonalban felvittem és elsatíroztam ezt a barna színt, ezt a mogyoró barna színt. Ide a belső szemhéjukba fogom felvinni ezt a nagyon világos színt, egy világos arany, kicsit barackosnak tűnik nekem. Ott van a szememen, ő már nem annyira pigmentált, de nem is annyira csillámos, mint a másik kettő. A szemöldökömet elkészítettem kamerán kívül, mert ahhoz nem volt új termékem, viszont itt szintén csak egy új limitált kollekciós NYX szemhéjtus, ami lila, padlizsán lila színű, és hát ez nem illik most nekem a sminkemhez, de meg szeretném nektek mutatni ezt a gyönyörű szép
padlizsán színű szemhétus. Hát ez egy gyönyörű szép lila. Padlizsán lila. Nagyon-nagyon tetszik nekem, főleg most az őszre. Nem illik, nem fogom most használni, viszont szerettem volna nektek megmutatni, hogy ilyen is van. Oké, rendben van, lepúderezem, mert találtam időközben itt egy másik pirosítót, és szeretném azt a pirosítót is kipróbálni, és lehet, hogy ez egy kicsit sok lesz, vagy hagynom kéne, nem tudom. Viszont ez most egy ilyen próbálgatós videó, hogy én is tesztelem, hogy mit mivel, és most találtam egy másik pirosítót. Elf. Nem szokott nálam probléma lenni, hogyha szeretnék púderes termékre likvid folyékony termékeket felvinni, ugyanúgy működnek, és remélem, hogy az most is így lesz. Egy gyönyörű szép árnyalatban, és szerintem ez a mostani sminkemhez jobban fog majd passzolni. Az árnyalat pedig nem más, mint a Peach Perfect. És a szivacsommal szeretném felvinni. Igen, nem lett foltos, abszolút, és eddig tetszik nekem. Ez tetszik nekem. Kedvencem, amit én a hétköznapokban szoktam használni, Catrice Princess Liner, és a csokoládé színben a brown. Ez a termék sajnos nem vízálló, úgyhogy nagyon hamar lejöhet. Nekem ott szokott lenni egész nap tartós, kicsit talán megkopik, de szépen ott van a szemhíjamon. Paletta most jobban illik az őszre, aki szereti a színeket, a pirosítókat, mint én is kísérletezni, mert ebbe különleges színek vannak, tényleg nem hétköznapi. Hasonló van nekem egyébként a NARS-tól, és azt is nagyon-nagyon szeretem mai napig. Szempillaspirál előtt én mindig szoktam használni göndörítőt, nálam ez nem maradhat ki, mert de jó, már most begöndöríti a szempilláimat, és ad neki egy szép ívelt lesz tőle, és nem kell tőle félni. Abszolút nem törik meg, hogyha jól használjuk. Megpróbálom itt a végére illeszteni, semmi károsodás nem okoz, én már évek óta használom, és ez volt az egyik legjobb döntésem, mert annak idején én is féltem tőle. Ez a Tweezerman 2 darab vadonatúj szempillaspirál, ezt már régebben vettem és használom is. Vízálló verzió, Catrice-nek a Hyper Lash szempillaspirálja, amit én már használok egy jó ideje, és meg vagyok vele elégedve, nagyon-nagyon szuper. A másik vadonatúj még nem használtam, a Telescopic Lift a L'Oréal Paris-tól, és ez is vízálló, és én ezt most kaptam ajándékba a születésnapomra, úgyhogy ezt szeretném tesztelni. Gumikefés, és úgy látom, hogy nagyon mély fekete a színe, a gumis, és felvett belőle terméket. Nem jól használtam, kicsit lement és lekenődött, de megvárom, még megszárad, és akkor utána fogom majd tudni eltávolítani. Hát különböző oldalakat váltogatni kell, és nagyon szépen ketté választja, hogyha besűrűsödne, vagy sötét lenne, dúsítja, de ez a kefe, ez jól ketté választja, hogy ne ragadjanak egybe a szempilla szálak. Ívelt, fekete, és elválasztotta, nem ragasztotta össze, és majd meglátjuk, hogy fog majd működni, egész nap hogy fog tartani, esetleg perege, vagy mi lesz róla a véleményem, ezt majd a későbbiekben biztos fogom nektek mondani. Első benyomásra ez a szempillaspirál nagyon szép. Rendet is kövessük, és ezt a smink vonalat mindenhol arany highlighterek vannak, és én szeretném egy kicsit ezt ezüstös csillogást így elfedni, és az Essence-nek fogom használni egy régi új kedvencét, amit mostanában újra elkezdtem, és ez a Make Me Glow Baked Highlighter az Essence-től. Toasty Makeup, ez erről szól, a csillogásról is, a fény. Rengeteg ajakra való termék van itt, rúzsok és szájfények, amiket én vásároltam és kaptam is, úgyhogy nem tudom, hogy melyik lesz még kipróbálva, viszont a szám az nagyon ki van száradva. Amerikából, az Elf Cosmetic, és nem tudom, hogy Magyarországon kapható-e, vagy esetleg érdekelne titeket egy teljes smink ezzel a márkával. Ez a barna árnyalat, ez nagyon passzolna most ennek a Toasty Makeupnak, és ez egy rózsaszínes, kicsit lilásabb árnyalat, őt félre is teszem. Van itt 3 darab, ez egy limitált kollekció a NYX-nek, 3 különböző színben ajak, olajok, ezek közül is tudnék választani, például ez, de lehet, hogy most sötét lenne. Az Elftől gyönyörű szép színek, szintén csak ajakolaj, még soha nem volt a márkától rúzsom, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ezt elhozom magammal, a Rival Loves Me-nek ezt a gyönyörű szép rúzsát, az árnyalat pedig a Minx 12-es.
Wow, nézzétek meg, milyen szép színe van. Akár ez is jó lehetne a mostani sminkemhez, és rá egy ajakolaj, de természetesen, amit én szeretnék, először egy sztájceruzát. Ez sajnos nekem már mindjárt el fog fogyni, viszont drogériákból találtam az Essence-nek, ez egy régi nagy kedvencem volt, és én mai napig szeretem, a 05-ös Lovely Frappuccino. Én még vásároltam, rúzs, bocsánat, egyet kifelejtettem, és szerintem most ezt fogom használni. Ez egy limitált kollekció, amit most az ősszel találtok meg a drogériáknak a polcain. Tris Espresso Yourself High Shine 01-es Macchiato Glow. Na és ez igazán a témába vág. Lehet, hogy nem egészen fog passzolni majd a szájceruzával, mert nézzétek meg, milyen szép barnás, meleg árnyalat, pont kapcsolódik ehhez a videóhoz, a témához, és én ezt szeretném most felvinni. Nem igazán. Én azt hittem, hogy jobban fog passzolni, ezért én szeretném letörölni. Már az alapból szegény szám szét van száradva, és én ezt most letörlöm, amennyire csak el tudom távolítani, mert megmondom őszintén, hogy ez nekem egy kicsit májvásabb, és nem igazán barna. Most pedig a kettő elüt egymástól. Nagyon is. Ezt most szeretném veletek felvinni, mert nekem nagyon tetszik. Kicsit meleg árnyalatú, pont ennek a Toasty Make-upnak megfelel. Nem túl intenzív a szín, hanem egy krémesebb, hidratáló állaga van neki. És az illata, kávés kapucsinós illata van. Wow! Biztos vagyok benne, hogy nem fog tartani egész nap, viszont az állaga, az illata, a színe nagyon jó. Az ajakolajat szeretném használni. Kezemre teszek belőle, és úgy viszem fel, mert nem szeretném összekenni, nem szeretem összekenni. És húha! Ajakolaj az Elf-től, ez gyönyörű színű. Azt szeretném fixálni a sminkemet, még ezt is nyáron vásároltam, ezt a fixálót. A L'Oreal Infallible Setting Spray-vel, ami 36 órás védelmet, Oké, ez nem dezodor, hanem egy arcfixáló spray, úgyhogy védelmet nem biztosít, de hogy tartósá teszi a sminkünket, az garantált. Ez a hajamat is intenzíven fixáltam. Fú, biztos, hogy nem hajlak? Csak miniben? Nem. Na kérem szépen, mondom, hogy nem nyúlok mellé, és vannak ezek a mini teszterek, és nehogy hajlakot fújjak, mert hogy ez a hajamat is igencsak fixálta, de hogyha a sminkem tartós lesz tőle, és egész nap így marad, akkor az szuper. A Toasty őszi Make-up, ez egy estére való, kicsit bulizósabb verzió, aki szereti az extrém sminkeket, vagy egy kicsit sötétebbek, azoknak ezt tudom ajánlani. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, hogyha tetszett nektek, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, kérdések, vagy bármiféle megjegyzés nyugodtan lent a kommentárban, én nagyon szívesen válaszolok rá nektek. Hamarosan majd hozok egy újabb videót, addig is puszillak titeket, vigyázzatok magatokra ebben a csúnya időben, vírusokkal, betegségekkel. Aki beteg, annak jobbulást kívánok, puszillak titeket, sziasztok!